A munkakezdéssel kapcsolatos információk átadásával egybekötve egy sajtótájékoztatót tartottak, ahol a képzéshez kötődő információkról, illetve az intézet városra gyakorolt pozitív hatásairól esett szó. Ami miatt Békésvárosra is beadta a pályázat, az elsősorban a munkahelyteremtés volt az, ami nagyon fontos, és tudjuk, hogy a térségünkben elég nagy a munkanélküliség, illetve nagy az elvándorlás, és szeretnénk ezzel is azt segíteni, hogy minél többen maradjanak helyben. Ahhoz, hogy valaki olyan jellegű munkát tudjon végezni, mint a büntetés végrehajtásban dolgozók, azoknak különböző szűrőkön kell átesnie, a pszichikai felmérésektől kezdve egészen az egészségügyi vizsgálatokig. Olyan képességeket, készségeket mér, amellyel minden egyes BV-ben dolgozó személynek rendelkeznie kell. Ezek közül az a sorrend, amin mi végigmentünk, a pszichikai, pszichológiai alkalmasság. Ezt követte egy fizikai állapotfelmérés, majd az egyébként mindenhol kötelező orvosegészségügyi vizsgálat, illetve lévén büntetés végrehajtásról, hivatásos állományról, börtönről van szó, egy olyan életvitel ellenőrzés, ami azt hivatott megvizsgálni, hogy az adott személy eddigi élete alkalmassá teszi-e egyáltalán arra, hogy példát tudjon mutatni. A többi 800 jelentkezőből jelenleg 47 munkavállaló indulhat az első képzési hullámban.